Tehát következik Keresztes László Orán frakcióvezető úr az LMP részről a jövő felelésének költségvetési címmel. Szépen a lehetőséget, elnök úr, tisztelt országgyűlés. Hát érdekes, hogy ilyen választási kampányba csöppentünk az országgyűlés mai ülésén. Ugye én azt gondolom, hogy meg lehet jegyezni, hogy ne használják az országgyűlés ülését önkormányzati kampányra az ellenzéki képviselő, de akkor én úgy gondolom, hogy a megfeddés az indokolt lenne a kormánypárti képviselők felé is. Azt tapasztaltuk az elmúlt egy évben, hogy nem csak választási kampány, a választási időszakban használják a kormány tagjai az országgyűlés ülését kampány célokra. De én egyébként a mai napon napirend előtt nem aktuál politika vagy szakpolitikai kérdésről szeretnék beszélni, hanem a költségvetési vita kezdetéről is. Ugye, hogy ha már arról beszélünk, hogy ki mire használja az országgyűlés, hát ez az időszak, a költségvetési vita időszaka, amikor kiderül, hogy a kormánynak mi a világképe, és a kormány valójában milyen politikát kíván végrehajtani, vagy érvényesíteni egy ország esetében. Ugye van egyrészt a propaganda, meg másrészt van a valóság, és ugye ezt önöktől már megtanulhattuk, hogy nem azt kell nézni, amit mondanak, hanem azt, amit tesznek. És a költségvetés számaiból olvasható ki azt, hogy mi az, amit a kormány tenni akar, vagy mi az, amit éppen a kormány elmulaszt megtenni. Hogy összességében azt tudjuk mondani, hogy ránézve a költségvetés szerkezetére, a költségvetés filozófiájára és a költségvetés számaira, azt kell mondanunk, hogy ez a jövő felélésének a költségvetése. Ugye látható a költségvetés fő számaiból, hogy a kormány továbbra sem kíván szembenézni ezekkel a legfontosabb társadalmi, gazdasági és környezeti kérdésekkel, amik sújtanak minket, és amire egyébként egyes kérdések kapcsán ellenzéki képviselőtársaim is utaltak. Elmondhatjuk, hogy a költségvetés vesztesei közé tartozik a felsőoktatás, a szociális rendszer, a teljes vidék, a vesztesek közé tartoznak az önkormányzatok és a közszolgáltatások fenntartása, és a költségvetés vesztese. Én napirend előtti felszólalásomban kérdéseket szeretnék feltenni, problémákat szeretnék felvetni, de mondhatjuk, hogy ezek egyelőre költői kérdések, hiszen nem arra számítok, hogy majd a kormány illetékes tagja néhány percben válaszol, ezek nem néhány percben megválaszolható kérdések. Inkább azt szeretném jelezni, hogy mik azok a kérdések, vagy melyek azok a kérdések, amik mindenképpen a vita tárgyát kell, hogy képezzék a következő időszakban a költségvetési vita során. Ugye azt mondjuk, hogy a jövő felélésének a költségvetését terjesztette be a kormány. Hát igen, Tordai Bence képviselőtársam a környezeti kérdésekről, a klímaváltozás hatásairól beszélt, és hogy mennyire képes erre reagál mondjuk egy város, vagy maga egy önkormányzat. Hát láthatjuk azt, hogy már a legtöbb ország, az országok egy jelentős részében az éghajlatváltozás kapcsán válsághelyzetet, krízishelyzetet hirdetnek. A pápa is erről ennek a kérdésnek a fontosságára, ennek a küzdelemnek a fontosságára felhívja a figyelmet. Ezzel szemben a kormány továbbra is tagadja ezt a kérdést, és környezetvédelemre, konkrétan környezetvédelemre a múlt évinél is kevesebbet kíván költeni. Néhány számot említek, hogy a jövő évi költségvetésben a tavalyhoz képest 482 milliárd helyett csak 385 milliárd forint szerepel a környezetvédelmi kérdések mellett. A költségvetés egy államháztartás szintjén az önkormányzatoknak 247 milliárd helyett 140 milliárd. Miért gondolják kormány tagjai, hogy mentesíthetjük magunkat ezen rendkívül súlyos kihívások kapcsán? De éppen egy Dömötör Csaba államtitkár úrnak a felszólalására is emlékeztetünk, hogy ma a nemzetet érintő legfontosabb kihívás a kényszerű elvándorlásnak a kérdése. Tudjuk azt, hogy már több mint 600 ezeren voltak kénytelenek megélhetési okokból elmenni az országból, kormánypolitikájának betudhatóan, és ami ijesztő, legalább ennyien vannak továbbra is, akik még itt élnek, de tervezik, vagy egy lehetséges opcióként tartják a saját életük tekintetében, hogy elmenjenek ebből az országból. És sajnos, hogy a kormány politikájával és a költségvetésből is arra következtethetünk, hogy nem kívánnak szembenézni ezzel a problémával, nem kívánnak cselekedni, és ugye Dömötör Csaba államtitkár felszólásából hallottuk, hogy még tagadják is a problémát. Ugye azt mondta államtitkár, hogy 2018-ban már többen tértek haza, mint ahányan elmentek, hát ezt tudjuk, hogy mértékadó statisztikák szerint ez nem így van, sokkal több azoknak a száma, aki elmegy a mai napon is, és múlt évben Németországban sokkal több magyar gyermek született, mint bármikor korábban. Tehát az elvándorlás kérdése továbbra is aktuális, rendkívül aktuális probléma, önök nem akarnak választ adni. Még egy kérdést említek, hogy a vidék helyzete kapcsán. Ezt többször elmondtuk már itt különböző viták során, hogy továbbra sem tudtak lépéseket tenni annak érdekében, hogy leszakadó magyar régiókat felzárkóztassák. Jól ismerjük mindannyian, főleg vidéki képviselők, a magyar falvak és a magyar vidék helyzetét. Ugye önök különböző programokat elindítottak, a magyar falvak programot, vagy a falusi csok kérdését, aminek nyilván vannak pozitív elemei, de hogyha megnézzük azt, hogy a vidék legfontosabb infrastruktúrája az önök kormányzása alatt egyre gyorsuló ütemmel pusztul le, akkor mégis önök miért gondolják, hogy ezek az intézkedések majd hasznosak lehetnek, vagy hatásosak lehetnek? És akkor egy múlt heti interpellációmból kiderült, hogy önök az idei költségvetésben is néhány száz kilométer út, alsóbrendű út felújítását tervezik, holott 16 ezer kilométer várja az azonnali beavatkozást. És ezzel szemben a költségvetésben önök idén több mint 60 milliárd forintot fognak elkölteni a semmilyen valós utazási vagy szállítási igény végrehajtására nem való Budapest-Belgrád vasútvonal felújítását. De elmondhatjuk, igenis ezt említette Tordai képviselőtársam, önök a városoknak nem adják meg
meg azt a megfelelő állami forrást, ami alapján nem hogy a kötelező feladataik ellátását el tudják végezni, de hogy fel tudnak készülni a 21. század kihívására. És igen, az önök költségvetése a jövő felelésének a költségvetése, hiszen azáltal, hogy elmulasztják a cselekvést, azáltal a jövőben ezen rendkívül súlyos problémáknak a megoldását nem hogy megnehezítik, de szinte lehetetlené teszik majd. Köszönöm szépen!